uraim, kedves aradiak és vendégek! 164 évvel ezelőtt ebben az órában már a kilégző osztag katonái sörgőzősen pihentek, a hóhér pedig a családtagokkal alkudozott a felakasztottak holtesteinek ügyében. 164 évvel azelőtt ilyenkor már lezajlott az első gyászmise a Minorita templomba, és a városba, úgy jegyzi föl Lakatos Ottó, nagyon nagy csend uralkodott. Ma kivételesen, mert vasárnapi nap van, ezzel ér véget a rendezvénysorozat, amely egyrészt az aradi magyar napokat jelenti, másrészt az október 6-ai megemlékezést. Hiszen máskor a sírnál való jelenlétünkkel kezdjük, ma azonban vasárnap lévén itt fejezzük be imádsággal. A szervezők nevében tisztelettel köszöntöm a körünkben megjelent vendégeket, Kelemen Hunor képviselő urat, a Romániai Magyar Demokrata Szövetség szövetségi elnökét. Köszöntöm ugyanakkor Hende Csaba honvédelmi minisztert, Magyarország kormányának képviselőjét a mai aradi rendezvényeken. Köszöntöm Füzes Oszkár urat, Magyarország bukaresti nagykövetét. Köszöntöm Magdó János urat, Magyarország kolozsvári főkonzulát. Köszöntöm Király András urat, a bukaresti oktatási minisztérium államtitkárát. És tisztelettel, nem utolsó sorban, mindnyájunk ismerősét, az egész magyar napok, aradi magyar napok sorozat főrendezőjét és tervezőjét, Bognár Leventét, Arad alpolgármesterét, a megyei RMDS elnökét. Kedves emlékező testvéreim, hősökre és vértanúkra emlékezünk, azokra, akik megértették és megélték Jézus üzenetét, senkinek nincs nagyobb szeretete annál, mint aki életét adja testvéreiért. Szerették az Istent, szerették a hazát. Tudatában voltak annak a nagy igazságnak, hogy az Isten az embert szabadnak teremtette. És akkor, amikor a szabadságért harcoltak, népükön keresztül az Istent szolgálták. Hittek a szabadságban akkor is, amikor a csatába indultak, hittek akkor is, amikor golyózáporban küzdöttek, amikor szenvedtek, amikor megsebesültek. Istenben és a szabadságba vetett hitük tette őket naggyá. Ide kívánkozik Arany János versen: nem hal meg az, ki milliókra költi dús élete kincsét, ám bár napja múl, hanem lerázva, ami benne földim, egy éltető eszmévé finomul. Igen, ők eszményévé lettek számunkra, a hit és a szabadság megtestesítői. S nekünk, kései utódaiknak példát adtak arra, hogyan kell életünket, szabadságunkat népünk szolgálatába állítani. Küzdeni a szabadságunkért és jogainkért, küzdeni anyanyelvünkért és népünk fennmaradásáért. S ha ezt meg tudjuk tenni, akkor megáldja és megsokasztja buzánkat, borunkat, szeretetünket, örömeinket a mindenható Isten.
most pedig gyermeki bizalommal imádkozzunk Istenhez, aki úgy szeret minket, mint a jó édesapa az ő gyermekeit. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésben, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Pater nostrum, cari estun cerur, svintiasca se numele tau, vie împărăția ta, facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită și ne mântuiește de cel rău, căci a ta este împărăția și puterea și mărirea în veci. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Az emlékük legyen áldott. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Áldjon, őrizzen és oltalmazzon titeket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. Thank you.
Hölgyeim és Uraim! Az első emlékező koszorút az Aradi Vértanúk Öröksége Egyesület helyezi el. Színyei Katalin és Meyerlin Katalin fognak koszorúzni. A Romániai Magyar Demokrata Szövetség nevében Kelemen Hunor helyezi el az emlékezés virágát. Magyarország kormánya nevében Dr. Hende Csaba honvédelmi miniszter koszorút. A Romániai Magyar Demokrata Szövetség Arad megyei szervezete nevében Bognár Levente elnök, Lészai Ildikó a nőszervezet elnöke, Hadnagy Dénes a megyei küldöttek tanácsának elnöke és Faragó Péter ügyvezető elnök helyezi el az emlékezés virágát. Az aradi polgármesteri hivatal nevében Bognár Levente alpolgármester koszorúz. Ha mi van 48 perc, akkor jó. Magyarország kolozsvári főkonzulátusa részéről Magdó János főkonzul és Vizi Gabriella konzul koszorúz. Az Aradi Szabadságszobor Egyesület részéről Király András elnök államtitkár és Csisztel Kálmán elnökségi tag városi tanácshoz koszorúz. A 13 vértanú leszármazottainak nevében Szabó Márk és Szabó Alex koszorúz. Lehet más a politikai párt nevében Keresztes László Lórán pártigazgató és Takács Péter nemzetpolitikai munkacsoport vezetője helyezi el az emlékezés virágait.
a Jobbik Magyarországért mozgalom részéről az országgyűlési képviselőcsoport nevében Suhajda Krisztián és Vágó Sebestyén országgyűlési képviselők hozzá. A magyar nemzetőrség részéről Dezső Mihály nemzetőr altábornagy és Bacsó Ernő nemzetőr vezérőrnagy koszorul. A Fidelitas nevében Várfi András országos alelnök és Ladó Balázs Békés megyei választmány alelnöke köszönt. Az Erdélyi Magyar Nemzeti Tanács országos elnöksége nevében Borbély Zsolt Attila alelnök koszorúz. Békés megye önkormányzata nevében Farkas Zoltán elnök és dr. Bacsa Vendel jegyző koszorúz. Majd csak akkor, ha Jani éppen valahol itt lesz, hogy elnézést. Majd valamikor itt lesz, hogy Jani épp akkor majd. Hozzá, szemét is nem vannak állva a sorba. A Csongrád megyei önkormányzat nevében Vészhányó Ferenc alelnök helyezi el az emlékezés virágait. Az RMDS Hunyad megyei szervezete részéről Pincser Gyula elnök, Európa Parlamenti képviselő és Dezméri István ügyvezető elnök koszorúz. A Temes megyei RMDS nevében Tasi Tibor és Buse Julianna helyezi el az emlékezés virágait.
Az Erdélyi Magyar Néppárt Arad megyei szervezete nevében Endrefi Csaba fog koszorúzni. Jász Nagykun Szolnok megyei KDNP nevében dr. Póta Sándor elnök, Batthyány Józsefné és Kalló István.